Sziasztok! Ebben a videóban a skandináv élezést szeretném megmutatni. Ugye ahogy látszik, már elkezdtem beáztatni a követ, és azért gondoltam erre, mert amikor én először vettem kést, akkor fogalmam sem volt, hogy kell megélezni, illetve nem igazán lehet igazán jó tutoriálokat találni a neten. Ugye mindenki másfélét mond, nehéz így rátalálni egy igazán működő és bevált módszerre, úgyhogy ez lesz a témája a mai videónak. Ez a módszer nem mástól származik, mint Ray Mills-től. Én pedig a Ray Mills korábbi tanítványa és illetve kollégájától, Paul Kirtley-től tanultam. Ez a módszer szerepel a Paul Kirtley könyvében, megtalálható a blogján is, illetve Ray Mills előadásában is meg lehet tekinteni a YouTube-on, mind a hármat a leírásba beraktam. Ugye ez a módszer, ahogy mondtam, ez kizárólag a skandináv leélezésű késeknek a élének a helyreállítására vonatkozik, tehát ez konvexre nem vonatkozik, a többire sem. Én csak és kizárólag a skandináv leélezésű késeket használok, úgyhogy én ezt tudom. Ugye ahogy látható, mind a két késnek az éle eléggé meg van sérülve, úgyhogy ez az apropója a mai videónak. Ugye helyre fogom állítani, és akkor meg fogom mutatni a lépéseket. Amit használok kő, ez egy vizes kő, 400-as és 1000-es a két oldala, tehát egy közepesen durva, meg egy közepesen finom. Én nem vettem 6000-es követ, mert ugye morakésekkel dolgozok, nem láttam így anyagilag gazdaságosnak azt, hogy vegyek 20-30 ezer forintért fenőköveket, amikor egy kés ilyen 3-4-5-10 ezer forintba kerül. De aki sokat élez, vagy komolyabb kése van, annak mindenképpen ajánlott. Vannak még ugye olajos kövek is, tehát ez a két út van, és ugye választani kell, tehát aki vízzel kezd el dolgozni, akkor az a kő az élettartama végéig vízzel kell használni, aki pedig olajos követ használ, annak meg olajjal kell dolgoznia, nincs igazából ilyen átmenet a kettő között, tehát olajos kőre nem lehet már vizet tenni, mint ahogy vizes követ sem lehet már beolajozni. Ugye az él helyreállítása ugye a durva, szemcsei oldalon kezdődik, majd váltunk a finomabb oldalra, ezután pedig a fenés következik a bőrös pasztával, pontosabban pasztás bőrön, és nagyjából ennyi lesz a módszer. Én a szobámban szoktam élezni, tehát ez nem igazán egy kültéri megoldás, tehát meg lehet kint is csinálni, de ez nem az, amikor az ember hordja magával, arra ott vannak a zsebfenőkövek és egyéb módszerek. Ez az otthoni hétvégi élezős módszer. A követ már elkezdtem beáztatni, ugye legalább egy ilyen 10-15 percig kell áztatni, és vagy addig, amíg befejezi a buborékolást. Az élezés folyamata alatt végig ügyelni kell arra, hogy kellően nedves legyen a kő, tehát nem elég csak az elején beáztatni, aztán 10-20 percig használni, mert közben kiszárad. Különösen itt a szabadban, ahol én is leszek, úgyhogy erre majd külön felhívom majd a figyelmet, hogy folyamatosan ugye vizezni kell a követ, mert így lesz igazán hatékony az élezés. Ugye kezdőknek tipp, ugye én is így tanultam, hogy alkoholos filccel megszínezem a skandináv leélezést, és úgy dolgozok a kövön. Így minden egyes mozdulat után lehet ellenőrizni, hogy hol éleztem, hol nem éleztem, honnan távolított el a kő az anyagot a késpengéről. Tehát nagyon jól meg lehet itt tanulni a folyamatot, idővel ez ugye már rutinná válik. Még egy hiba lehetőség, ugye az élezés folyamata alatt ugye a kő eltávolítja a fémet a pengéről, ugye ez rajta marad a kőnek a felületén, ez majd fog látszódni. Ezt időnként le kell mosni, mert ugye úgy fenn a kő, úgy élez, hogy a fém a kövön. És ugye ha a fémszáncsék ott maradnak a kövön, akkor fém a fémen fog futni, és ezért nem lesz elég hatékony az élezés. Végezetül a skandináv leélezésről ugye egyetlen nagy hátránya van, mégpedig az, hogyha sérül az él,
akkor rengeteg anyagot kell eltávolítani a késpengéről ahhoz, hogy megint egy teljesen hibátlan él legyen. Fenés előtt egy papírvágást teszt ugye a sérült pengével. Itt bár nem annyira látszik a videón, de a sérülés helyén érezhetően elakad a penge. Itt most elakad. Ezt fogom most kijavítani. Még egy dolgot akarok mutatni, nem tudom, hogy mennyire fog látszódni, de ugye én már annyit éreztem, hogy egyenletlen lett a felülete, hogy itt is van egy bukli benne, itt meg egy mélyedés, úgyhogy a követ egy másik durvább fenőkővel vízszintesre fogok reszelni. Ez azért fontos, mert ha egyenletlen a kő, akkor egyenletlenül fogja élezni a kést, ugye itt is látszik, ez az én kövemnek az egyenletlensége miatt van, hogy nem egyenletes a leélezésen a fém kopása. Itt talán jobban látszik a foltokból, hogy egyenletlen. Végezetül, hogyha meg van sérülve a penge, el van hajolva, tegyük fel, hogy így van elhajolva az él, akkor nem a pengét, pontosabban nem a pengével előrefele húzom a kést, hanem először egy párszor ellenkező irányba, hogy egyenesítsük ki. Különben ez a kiálló fémdarab felszántja a fenőkövet. Akkor kezdem is az élezést. A durva kövön bevizezem, nem szabad, hogy száraz legyen. Először penge rátesz, lenyomom az élezést, így megvan az élszög, és 8-szor magamtól elfele élezek. Itt látszik, hogy gyűlik fel a fémpor, ezt letörlöm. Következő lépés, ugyanez csak magamfele, tehát 8-szor magamfele. Törlés, penge ellenőrzés. Még kell, ezt általában 3-4-szer kell megismételni, ezt a tőlem elfele, tőlem vagy magam felé élezést, és vagy addig, amíg tökéletes nem lesz az él. Nekem még egy pár kört csinálni kell. Fontos az egyenletes nyomás mindkét irányba, hogy egyformán kopjon a penge két oldala.
Na még egy kör. Ha ezzel meg vagyunk, akkor jön a váltott mozgás, hogy egyszer tőlem elfele, egyszer pedig vissza. És ezt körülbelül ilyen 10-20 alkalommal kell megismételni, attól függően, hogy milyen rossz állapotban van a pengénk. Illetve addig kell csinálni, amíg sorját nem érzünk az él végén. Egyszer megcsináltam, úgyhogy második. Három. 4. 5. Ez volt 10. Nedvesítem és lemosom a követ. Még egy kör. 1. És 10. Megnézem a pengét. Ez szépen néz ki, úgyhogy én be is fejeztem a durva oldalt. Ugye a durva kőnél az a fontos, tudnivaló, hogy ezzel alakítjuk ki az élt. Tehát ezen kell a jó leélezést megcsinálni, mert utána a finom kövekkel csak ezt az itt kialakított élt finomítjuk. Tehát ha a durva kövön nem csinálunk egy hibátlan pengét, akkor utána lényegében kár a finomabb kövekkel rádolgozni. És akkor ugyanez a módszer a finomabb kövön, tehát 8-szor elfele, 8-szor vissza, és ezt annyiszor ismétlem, ahányszor szükséges. Nedvesítés, törlés, pengéről is óvatosan. Megnézem a pengét. Az alakul. Még egy kört megyek. Ha az megvan, akkor szokás egy párszor, mondjuk 10 alkalommal elfele és visszafele, de csak a nyélhez közelebbi eső résszel végig menni, mert ugye a farag az ember, itt tudjuk kifejteni a legnagyobb erőt, itt fontos, hogy nagyon éles legyen a kés.
tisztítás és vizezés. Most pedig jön a váltott élezés megint, ugye 8-as ciklusban, tehát elfele, magamfele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ez volt egy törlés, vizezés. És azt addig kell csinálni, amíg tökéletes pengét nem kapunk. Ugye ez van, akinek több, van, akinek kevesebb ismétlésszám lesz. Pontosabban rosszul mondtam, ugye ez nem 8-as ciklusba kell, hanem mondjuk ilyen 10-20 ismétlés. Tehát ugye ez egy, és akkor ebből 10-20, attól függően, hogy ilyen állapotú a penge. De igazából én oda bízom mindenkinek, hogy most hány ismétlés számot csinál. Megnézem a pengét. Hát még egy kicsit dolgozok rajta, de amúgy kész. És kész. Körre már nem lesz szükség. Ja, végezetül pasztás bőrön történik a fenés. Ennek az a célja, hogy az élezés során a kövön, ugye az él végén ilyen sorja keletkezett, és ha erre toltuk a kövön, akkor erre hajlott a sorja, ha magunk felé hoztuk, akkor a másik irányba hajlott a sorja, szóval egyik oldalon a másikra hajtogattuk ezt a sorját. A bőrös paszta, és hát a pasztásbőr, ezt mindig elrontom, ez arra szolgál, hogy ezt a sorját leszedjük az élről, ezáltal sokkal tartósabb és minőségibb lesz az él. Úgyhogy be is pasztázom a bőrt. Ha otthon csinálom, akkor leszoktam így ragasztani az asztalra, hogy fixen maradjon. De most terepen vagyok, úgyhogy egy másik módszert fogok alkalmazni. Ugye ennek az a lényege, hogy az éltől elfele, ugyanazban az élszögben, vagy kicsit meredekebben végig húzzuk a pengét. Körülbelül 50 kötőjel 100 ismétlés az, ami használható eredményt ad. Túl nagy élszögben nem szabad, mert akkor lényegében kitompítjuk az élt, tehát gömbölyítjük. Mivel most nem tudom, vagy nem akarom lerögzíteni, ezért a kezemben fogom tartani. Ilyen szögben, ugye ilyenkor figyelni kell arra, hogy egyrészt stabilan maradjon, másrészt az ujjaim ne lógjanak be a penge síkjába. Úgyhogy már felveszem a pozíciót, ujjaim rendben vannak, ez stabilan van, és elkezdem a fenést. 1, 2, 'Ez volt 10.
megint 10, tehát 20. Harminc. 40. És 50. Most 50-ig csinálom. Úgyse fogja senki megnézni, hogy a 100-at. Még így csinálom. Kicsit megtörlöm a pengét. Óvatosan. És akkor meg is mutatom a végeredményt. És íme. Kicsit maszhatos, ugye most nem tudom tökéletesen megtörölni, de kész a penge. Megnézzük a kezemen, tudok-e borotválni vele. És hát az a rossz hírem van, hogy ez bizony borotvál. Megnézzük itt is. Borotva éles penge. És akkor mutatom a végeredményt. Nem tudom mennyire fog látszani, de szép egyenletes. Itt van egy pici hiba, de ez az én tökéletlenségem. Végezetül pedig gyűrött papírt, azt hát összegyűrődött. Az első sáv volt rossz, de nézzük, friss mit tud. Egyébként fun fact, hogy ez ha valami tompítja az élet, akkor ez a papírhámozás. Ez volt tehát az élezés, ugye sérült, él helyreállítása, durva kövön, utána finom kövön finomítás, majd végül pasztásbőrön ugye fenés. Köszönöm, ha valaki megnézte, és igazából csak ajánlani tudom ezt a módszert. Sziasztok!